Hare Krishna, we're back to the beginning. Visszagadunk a kezdetekhez. Hare Krishna. So I'll introduce you to a few of the devotees who went with me. This is my godbrother Bimo Prasad Das. Bemutatok nektek egy pár baktának, akik velünk mentek, ez egy istentestvérem, Bimo Prasad. He's from South Africa. Dél-Afrikából. And he'd been to the Kaligandaki River one time before, so I asked him to be the guide for us in going up there. És ő már egyszer volt a Kaligandaki folyónál, úgyhogy megkértem, hogy ő legyen az vezetőnk. You can see he's a real yogi. You look at his feet, he just has sandals on. Láthatjátok, hogy igazi jogi, nézzetek a lábát, csak szandál van rajta. Bimo Prasad Prabhu Ki. Next. This is Alalanath Prabhu. He was the temple president of the Christ Church Temple for many years. He's also a godbrother of mine. Alalanath Prabhu nagyon sokáig a Christ Church templomnak volt a presszentje, és egy istentestvérem. And then yours truly. Okay. So we begin our trip. We flew from New Delhi to Kathmandu because in Kathmandu we had to buy all our supplies for the trip. Úgy kezdtük az utunkat, hogy új Delhiből elrepültünk Kathmanduba, mert ott kellett megvennünk az összes felszerelést az útra. Actually, from Kathmandu, it's a long way up there, and as you go up, there's no medical supplies, there's no, shops where you can buy food, so a lot of what you take, you have to take on your back. És hogy menj az ember Kathmanduba, ott nagyon hosszú úton keresztül nincs semmi orvosi ellátás, vagy ilyen élelmiszervásárlási lehetőség, úgyhogy nagyon sok mindent a hátunkon kellett vinnünk. Of course, there's some taverns along the way where the Nepalese people cook for the people who are walking up there, but anyway, a lot of what you take, you have to take with you. Persze vannak ilyen kis vendéglők útjaiban, ahol a nepáliak főznek, azok meg, akik ott mennek föl, de sok mindent magaddal kell vinned, amit megeszel. So these are some slides of Nepal. Nepal's a very old, Kathmandu is a very old city, and actually Nepal itself is a Hindu kingdom. It's one of the only countries in the world that's actually a Hindu kingdom. Kathmandu egy nagyon ilyen régi város, ezek most ilyen képek vesznek Nepálról, és Nepál ez egyik egyetlen indiai hindu királyság. Very interesting architecture. Nagyon érdekes építészeti alkotások. There's some Buddhists there as well. You see, Vedic architecture and Buddhist architecture. Vannak buddhisták is, lehet látni védikus építészetet és buddhista építészetet. Okay. Here we see one Buddhist monk. Itt egy buddhista szerzetes. There's many tourists. They also go to Kathmandu. It's a very colorful city. Nagyon sok turista is megy Kathmanduba, nagyon színes város. Okay. Now to get up into the mountains, you need a special trekking permit. Walking permit. Felmehessen a hegyekbe egy ilyen különleges ilyen túraengedélyt kell kapni. It's very easy to get lost up there. There's simply wild mountains. So you get this trekking permit, and as you walk in the mountains, you come across these little outposts, these little tiny huts where there's a man inside there, and you go in and he stamps your trekking permit, and so that if you get lost, they know at least the relative area that you're at because you stamped your trekking permit in that particular area, so they can keep track of you if you get lost. Ami nagyon könnyű elveszni egy hegyekben, mert csak egy ilyen vad terület, szóval amikor megy az ember, akkor mindig vannak ilyen kis ilyen állomások, ahol így le kell pecsételni ezt az engedélyt, és hogyha elveszik az ember, akkor legalább tudják nagyjából, hogy hol veszett el. Okay, so this is my trekking permit. Ez a régi engedély. The stamp there. Ott be vagyok pecsételve. Okay. So the first part of our journey, it was quite a long journey, so we took this plane from Kathmandu to Pokhara. Pokhara is at the base of the Himalayan mountains. Ez egy hosszú út, és repülővel mentünk el Kathmanduból, a városban, a Himalája lábánál van. Okay. Here we are flying in the air. Itt repülünk a repülőben. And don't ask me how I took this picture. Ne kérdezzétek meg, hogy hogy csináltam ezt a képet. I'm not going to tell you. Nem mondom meg. Okay. And here we are. This is where we landed in this very beautiful village just at the base of the Himalayas. It's called Pokhara.
amikor leszálltunk, akkor van ez a nagyon szép Pokora nevű falu itten. So here we had to, what we call, acclimatize ourselves. We had to get used to the mountain air. És itt így akklimatizálódnunk kellett, így hozzászoknunk a hegyi levegőhöz. Because we were going to, from here we had to take one little plane up to the snow part of those mountains, and from there we had to start hiking way beyond those mountains. So it's very high up, so you have to climatize yourself to the height of the mountains, otherwise you can get what's called altitude sickness. És amikor repülővel elmentünk így a hegyek, ahhoz a hegyekhez, de még onnan is nagyon sokat kellett így gyalog menni majd, és ezért így akklimatizálódnunk kellett, mert másképp az ember ilyen magassági betegséget kap. So we spent our time, swimming and getting ready to go on the mountain. Úsztunk meg, így felkészültünk arra, hogy menjünk a hegyekbe. Okay. Here we are at a lake. This is a very beautiful lake. Actually, the northern part of India and these parts of Nepal are extremely beautiful. It's unimaginable. Itt vagyunk egy tónál. Igazából Indiának ez az északi része nagyon-nagyon szép. Okay. Here's some picture of some young boys swimming in the lake. Pár kép ilyen fiatal fiúk úsznak a tóban. Okay. So from Pokhara we had to take another plane up to the Himalayas themselves. És a Pokharában egy másik repülővel mentünk fel magába a Himalájába. Now this plane has a special name. It's not a very nice name. Ennek a repülőnek egy különleges neve, nem egy túl szép név. I don't know if I should say it actually, but anyway, they call it the Vomit Express when you throw up. Úgy hívják ezt a repülőt, hogy a Hányó Express. I'm sorry about that. But that's the actual name of this route, because once this plane gets up in the air, the winds in the Himalayas are so strong that they rock the plane all over the air, and anyone who's in that plane gets airsick. Amikor felmegy a repülő felszáll, akkor olyan erősek így a szelek a Himalájában, hogy bárki kívül repül, az még you have to cross in between two of the tallest mountains in the world, the Annapurna and the Dhaulagiri. These are very high mountains in the Himalayas. To get to the upper part of the Himalayas, you have to go through a valley which goes in between these mountains, and the winds that come to that valley are sometimes like hurricane force. Ahhoz az ember eljusson a Himalájának arra a részére, ahol akartunk menni, a világ két legmagasabb hegyek között vele kellett repülnünk egy ilyen völgyben, és ott olyan erősek a szelek, hogy néha ilyen hurikán erősségre. Okay. So here we are getting into the plane. Itt vagyunk, szállunk fel a repülőre. Okay. Here we are flying again. Megint itt repülünk. Hare Krishna. Okay. Oops. So here's the airport that we landed in. Itt a repülősére, ahol leszálltunk. This is right at the. Don't go too fast. This airport, you can see it's a big modern airport, something like the Budapest airport or Heathrow. Hey, hold on. It's doing it by itself. I can't go that fast. Just hold it then. Stop. Szóval ez a repülőtér nagyon-nagyon ilyen modern repülőtér, olyan, mint itt a budapesti repülőtér. Okay, again, very good. You got it in control now? No. Okay. Wait then. Can you do it by hand instead of with that thing? You can just pull the slide thing out? We're going to try, because it's just going up, we're going to try and take the battery out of this thing. Right. Okay, so what we saw was a helicopter that was landing at that airstrip. Egy helikoptert látunk, ami leszállt a repülőtéren. So this happened the day that we arrived. Ez azon történt, amikor megérkeztünk. Because some hikers had come and they'd gone up in the mountains and they'd gone too fast. They ascended the mountains too fast and they got that altitude sickness, and it makes you you can actually die from that sickness. So this was the ambulance, the ambulance men from Kathmandu. They'd flown up in a helicopter. They're going to walk up into the mountains and get that person. Volt egy ilyen hegymászó, túl gyorsan mászott fel a
hegyre, és nem ilyen hegyi betegséget kapott, és akkor ez volt az orvos Katmanduban jött, hogy meggyógyítsa, vagy lehozza. Okay. So here we are beginning our journey, where we've got all our supplies together, we've landed at the base of the mountains, and we see we're going to this valley up into the snow area. Szóval itt vagyunk, itt megyünk, összeszedtük a készleteinket, és akkor itt elindultunk, itt ebben a völgyben megyünk fel a hegyre. Okay. So you can see that although we went up in the springtime, it was supposed to be getting very, very warm. It was actually quite cold. Láthatjátok, hogy tavasszal mentünk, amikor elég melegnek kellett volna lenni, de igazából nagyon hideg volt. So we found ourselves wearing big jackets and gloves. Nagy jackeket, meg kesztyűt viseltünk. We weren't actually prepared enough because actually what we found later was that there was a freak storm that came up later on in the trip, and it was supposed to be nice warm weather, but it snowed on us. És még nem is voltunk eléggé fölkészülve, mert volt nagyon jó meleg időnek kellett volna jönni, de jött egy havazás, és ott esett ránk a hó. Okay. Here you can see it's just the spring is just starting, all the flowers are starting to come out on the trees. This showed us that, oh, nice warm weather is coming. Itt lehet látni, hogy itt kezdtek kivilágozni a fák, és mondták, hogy most már jön a jó meleg idő. But you'll see we got caught in the biggest snow blizzard in 5 years in Nepal. De aztán a legnagyobb hóvihárban találtunk magunkat, ami 5 éve. We were completely unprepared. Teljesen felkészületlenül ért bennünket. Okay. So here we are walking. You can see we had a little map which showed us the trails, a little compass, so we could go in the right direction. Itt megyünk az úton, volt egy ilyen kis térképünk, meg egy iránytünk, ami mutatta, hogy jó irányba megyünk el. Okay. Like for instance here, we misread the map. We went over this little stream and up into the hill here, and then we figured out we were going the wrong way. We had to come all the way back down. The map, we're not so good. És akkor itt volt egy alkalom, hogy eltévedtünk, és felmentünk a patakföldbe helyre, de aztán rájöttünk, hogy rossz irányba megyünk, nem voltak olyan jók a térképek. Okay. And we had to go up and down these little ridges and cliffs. És akkor is fölle kellett mennünk ezek ilyen kis szakadékok, meg sziklák között. We walked for maybe 10 days or so. Meg 10 napig így mentünk. You can see a very beautiful country. Like we're at the top of this ridge and we walk down there into that riverbed, and we walk up on the other side all day long, going up and down, up and down. Ott voltunk ezen a hegyen, és akkor lementünk ebbe a folyómederbe, és aztán megint fel, egész nap így mentünk leföl. Okay. You have to be in pretty good shape to make this trip. Jó formában kell lenni az embernek, hogy végig tudja menni ezen a túrán. Okay. One of the boys later joined us on the right. That's Muralidhar Das with the pink blanket that he stole from a hotel in Kathmandu. He's wearing it as a coat. Később egy fiú csatlakozott hozzánk, Muralidhar Das. Ez egy ilyen rózsaszín takarót visel, amit a Katmandui hotelben kapott el. Okay. We use those sticks so that you can keep your balance on those rocky roads. Ilyen botokat használtunk, hogy el tudjuk tartani az egyensúlyunkat ezen a köves úton. Okay. You can see some of the cliffs you have to go. During the rainy season, they get washed out by the rains and the floods, so people just build these temporary little kind of like supports along the ridge there, so sometimes it's a bit scary going along those trails. És az esős évszakban a víz így lemossa ezeket a sziklákat, és akkor az emberek ilyen átmeneti tartókat építenek oda, hogy egy kicsit félelmetes itt menni. Here we are going into another valley. Itt megyünk be egy másik völgybe. Okay. As we got higher and higher up, there was less vegetation. És hogy egyre magasabbra és magasabbra mentünk, egyre kevesebb volt az növényzet. And people would take advantage of the short
dry season to grow some crops even up in that high altitudes. És az emberek kihasználták ezt a rövid száraz időszakot, hogy valami növényeket termesztenek ebben a magasságban. Okay. As you get really high up, it starts to look like the moon. És hogy az ember már nagyon magasra számol, akkor kezdve olyan úgy kinézni, mint a hold. It's very, very desolate up there, and the air is so pure and so clean that sound travels a great distance. És nagyon elhagyatott helyez, és annyira tiszta a levegő, hogy a hang nagyon sokáig megy a levegőben, hogy messzire elmegy. Sometimes we're in villages that people live way up in this desolate part of the Himalayas, and from one side of the village to another you could simply whisper and somebody could understand what you were saying. The air was so clean and pure. Vannak ilyen falvak fönn a hegyekben, és annyira tiszta ott a levegő, hogy a falu egyik végéből átsúszogsz valamit, a másikban lehet érteni. Actually, what this shot is, you see where the snow is, that's the edge of the trail. There's a vertical drop. It goes all the way down to that valley. This is the trail we were walking on. És ezen az úton mentünk, ez itt a szó, amit láttok, az az út, és az úttól egy ilyen függőleges szakadékkal egészen oda a folyóágyig, és mi ezen az úton mentünk. So you have to be a little brave, a little crazy to go up there, because if you slip on that snow, then... Nagyon bátornak és nagyon őrültnek kell lenned, hogy itt menjél, mert ha megsúszol, akkor lesel. Okay. So you see in the distance there, this is from the trail, I'm taking the shot across the valley. These are some caves in the Himalayas. Erre az útról csináltam ezt a fényképet, ezek ilyen barlangok itt a Himalájában. Now we often hear about how yogis, they lived in caves in the Himalayas. De gyakran halljuk, hogy a jogik ilyen barlangokban laknak a Himalájában. So these are some of the actual caves that yogis used to live in 5,000-10,000 years ago. So tényleg ezek ilyen barlangok, amiben 5-10 ezer évvel ezelőtt ilyen jogik laktak. And you can see there's no trail to go into those caves. Sajnálom, nincs út, amivel be lehet venni ezekbe a barlangokba. If you're on top of the ridge, how are you going to get into that first cave? And that valley goes way, way down. There's a hole there, so there's no way to get into those caves. Nincs semmi mód, hogy az ember bejusson ebbe a barlangokba, az úton nagyon magasan, fölötte a folyó nagyon alacsonyan. But some German scientists, they lowered themselves down from the top of that ridge and went inside the caves, and they found artifacts which they dated over 5,000 years old, showing that yogis were actually living in those caves. De ilyen német tudósok leereszkedtek ezekbe a barlangokba, és olyan ilyen tárgyakat találtak, amik azt mutatták, hogy ilyen 5000 évvel ezelőtt ilyen jogik éltek tényleg ezekben a barlangokban. And when they published the report, but they couldn't figure out how the people got inside those caves. És amikor kiadták ezt a riportjukat, akkor nem tudtak rájönni, hogy az emberek hogy jutottak be ezekbe a barlangokba. But we know how they got there. De mi tudjuk, hogy jutottak be. Because they had mystic powers. Mert volt ilyen misztikus képességei. They could fly into those caves. És be tudtak repülni ezekbe a barlangokba. Hare Krishna. Okay. Here's a close-up of one of those caves. Itt egy ilyen közelebbi fénykép erről a barlangról. So this is Ashtanga yoga. If you want, you can practice Ashtanga yoga. You can go to this cave and you can sit like yogi for 100 years. Szóval ez az Ashtanga yoga, hogyha akarjátok, gyakorolhatják az Ashtanga jogát, elmehetek ebbe a barlangba 100 évig üldögélni. But if you think you can go shopping for some boga, you have another thing coming. De hogyha el akartok menni valami bógát venni, akkor ez kicsit nehézkes lesz. So as we were going along, sometimes we would camp and we would take our baths in these cold little lakes that you find in the Himalayas. És ahogy mentünk, mi letáboroztunk, és ebben nagyon-nagyon hideg ilyen kis tavaskába fürödtünk, amik vannak a Himalájában. Actually, I have to be quite honest that Bhima Prasad, he wanted this photo for his wife. És igazat még a Bhima Prasad ezt a fényképet azért akart, hogy a feleségének He wanted to megmutatni. show his wife how brave he was by bathing in the cold rivers. Meg akartam mutatni a feleségének, hogy milyen bátor volt, hogy a hideg vízben fürdött. So actually what he did is he just posed for this picture. Igazából csak ilyen beállt ennek a képnek a kedvéért. He went in there for about 5 seconds and then down said, "Take the picture, take the picture!" 5 másodpercig átkörülődik, és tőle kiabált, hogy fényképet veszik. So I snapped the picture and he jumped out. Megcsináltam a fényképet, és akkor kiugrott. Bhima Prasad, key. Okay. And here's Alma doing the same thing.
Itt ahhoz már csinálja ugyanezt. Take the picture, hurry up! Fényképezett gyorsan. Okay. So it's a very interesting trail because this trail is the ancient route from Tibet down to India. Ez nagyon érdekes út, mert ez egy ilyen ősi út Tibetből Indiába. It's the ancient trade route where all the pilgrims would, take supplies like silk and jewels and musk and perfumes and things from Tibet into India, back and forth. És ez egy ilyen ősi kereskedelmi út, ahol így az arándokok vitték a sejmet, az ékszereket, ilyen parfümöket, pézsmát Indiából Tibetbe is. And I was actually told that this was the path that the Panditas took. Finally the Panditas renounced everything and they went to the Himalayas. This is the path that they took to the Himalayas where they left their bodies. És mondták, hogy ez az út, amin a pándavák jártak, akkor elhagyták a családjukat, és aztán ezen az úton mentek, és így utána elhagyták a testüket. So you still meet pilgrims today on this ancient trail. És ma is lehet ilyen zarándokokkal találkozni ezen az ősi úton. Okay. Now some of these people are taking, supplies, and some of these people are actually pilgrims because there's many holy places up there. Néhány ember visz magával ilyen készleteket és ilyen zarándokokra, nagyon sok ilyen szent hely van ott közben. We'll visit one of those holy places in a few minutes, a place called Muktinath, very ancient deity of Lord Ramachandra. Nem csak egy pár percben meg fogunk nézni egy ilyen helyet, zarándok helyet, Muktinathnak hívják, ez Úr Ramachandrának egy ilyen szent helye. So here we see some of the traders coming. Because you can't take any vehicles up there, and because the trails are so steep and dangerous, the only way you can take things, if you want to take supplies, is by horse or mule. És ott nem lehet semmilyen járművet vinni, mert nagyon meredekek és veszélyesek az utak, és ezért az egyetlen dolga, hogy a kereskedők viszik az árukat, vagy lóval, vagy összőrrel. Or sometimes you see people like this, they carry supplies up on their backs. These men are carrying like 50 kilos each. Néha lehet látni, hogy az emberek így viszik a készleteket a hátukon, ez mindegyik ember 50 kilót visz a hátán. You see how steep the trail is? It goes all the way down into the valley. That valley is, a few miles down. És látjátok, hogy milyen meredek ez az út, nem megy egészen a völgybe, és ez több mérföld mélyen van. So they're taking everything by hand. És mindent kézben visznek. Okay. Everything. Minden. Now, I don't think even 5 Hungarian brahmacharis could lift that load. Nem hiszem, hogy akár 5 magyar brahmachari is fel tudná emelni ezt a terhet. I think we missed a couple slides. Or this load. These are solid granite blocks. And these men carry these things for weeks at a time up into and this is called Buddha. Ezek az emberek hetekig viszik ezeket, a mutháknak nevezik őket. But again, everything has to go up by hand. De mindennek kézben kell, hogy felvigyenek. And here we see sometimes, again, here we see the men packing the mules. Megint látjuk, hogy ez az ember így az összére rakja a dolgokat. They're just switching the carousel now. Is someone going to fill that first one up? That's the idea. Okay, here we see some more shots of the mule trains. Most látunk megint egy pár képet erről az összférszállításról, összféres szállításról. Isn't he cute? Nem édes.
Okay. I took this shot with a telescopic lens because these are new skins that this donkey's taking, and you could smell him a mile away. Ezt a képet ilyen teleszkópus lencsével csináltam, ezek ilyen friss bőrök, és egy mérföldről lehet életni a szagukat. This is a yak. It's a cross between something and a something, I'm not sure. They only live in the high altitudes because they can't live where there's lots of oxygen. Their bodies are made for breathing, sparse oxygen. So if they go down into the valleys, they die. So they live high in the mountains. Ezek magasan élnek a hegyekben, mert olyan testük, hogy csak ilyen ritka oxigént tudnak belélegezni, ha nem mennek a völgyekbe, akkor meghalnak. A few more. Okay. So at night times we would try to find places to sleep. Éjszaka próbálunk ilyen alvóhelyeket találni. Little shacks like this, we would knock on the door like Sankirtan devotees, and we'd try to communicate we needed a place to sleep. Kopogtunk az ilyen ajtókon, mint a Sankirtanos bakták, és próbáltuk elvenni őket, hogy ott alvassunk. So the people, the Nepalese are very hospitable, so they would very often invite us in to stay in their houses. A nepáliak nagyon vendégek, nagyon barátságosak, és gyakran meghívtak bennünket, hogy aludjunk a házukban. Here you see we're knocking on the door. És láthatjuk bennünket, mint éppen kopogunk az ajtón. Okay. And here the lady let us in. Her husband was collecting some water in the river, so we spent one night in this very opulent house. És a férje elment a folyóra vizet gyűjteni, ez a hölgy hívott meg bennünket, és egy éjszakát ebben a gazdag házban töltöttünk. Actually, everything was made of mud in this house, the walls, the floor, everything, but it was immaculately clean. Minden anyagból volt ebben a házban, a falak is, meg a föld is, de minden nagyon makulátlanul tiszta volt. You can see the lady, she's making some boiling water for us, keep us warm. Ez a hölgy ilyen forró vizet csinál, hogy meleg tartson bennünket. Okay. Here's another 5-star hotel. Actually, if you look very close, you'll see it says hotel there. Hogyha nagyon közelről megnézel, akkor tényleg ki van írva, hogy hotel. Best you can get up there. Ez a legjobb, amit találhatsz odafönn. Okay. This is one of the opulent rooms in the hotel with our first-class heater on the floor. You see we're burning the wood and the chairs. Ez egyik ilyen kiváló szobában a hotelben, és egy elsőrendű radiátorunk volt az égetőben. There was no heating, so we would sometimes break the chair legs and things like that to keep warm because it was freezing cold at night. Nem volt fűtés, és néha letörtük a székek lábát, és hideg volt éjszaka. Okay. You see, we're burning the wood in our room. Látjátok, hogy ott égetünk a szobánkban. Okay. All right. Okay. So, when you went into these little outposts where you could sleep at night, they would always have these skulls outside the door and above the room, above your room. De amikor bement az ember ezekbe a kis helyekre, ahol lehetett aludni éjszaka, akkor mindig voltak nem tudom, de ilyenek így a They were supposed to koponyák a ház fölött. Supposed to scare away the ghosts and the evil spirits. Ezek voltak arra, hogy elriasztják a szellemeket, a kísérteteket. But I always had the impression they attracted the ghosts and the evil spirits. Nekem mindig olyan érzésem volt, hogy ezek inkább vonzották a szellemeket. Okay. Here we are walking in the entrance. Itt megyünk be a bejáraton. Okay. This is the main reception room of one of those. Ez a recepció. Okay. And this is what I had above my bed one of the nights. És ez volt az ágyam fölött egyik éjszaka. They said it was to keep the ghosts away again. I couldn't sleep all night. Ez arra volt, hogy elriaszta a szellemeket, hogy egész éjszaka nem bírtam aludni. Okay.
This is another one. Ez egy másik. Actually, I was so tired one night, it was dark, there was no lights or candles, so I went in and I slept in the bed, and then when I woke up in the morning, this thing was directly above my head. I let out the loudest scream I've ever screamed in my life. Egyik egyszer nagyon fáradt voltam, és nem volt semmi világítás a szobában, úgyhogy csak leszakültem aludni, és reggel, amikor fölébredtem, akkor ez a dolog ott volt a fejem fölött, és a leghangosabban kiáltottam, amit csak eddig értem. I think that fellow's been there since the time of the Pandavas. Azt hiszem, hogy ez a dolog már a Pándavák idején van. Okay. Another one of the rooms. Deva Prasad was a good cook, so every morning we'd cook some prasadam up, because you get real hungry up there in the mountain air. Deva Prasad nagyon jó szakács, és ő főzött ilyen prasadamot, az ember megélhetik ott a levegőt. Okay. If you look real closely, you can see he's got a favorite cup. He's had it since the day he joined. He's got a white cup there. Carries it with him everywhere. Ha jól megnézitek, akkor látod, ez a pohár, a kedvenc pohár, és mióta csatlakozott a mozgalomhoz, mindenhol viszi magával. Okay. So here we are starting our fire for the night. Itt begyújtunk az éjszakára. Okay. Here we get it really going inside our room. Itt már nagyon megindult a tűz a szobában. Really going. Nagyon ég. Okay. Really going. Okay. All right. So afterwards we leave and we start our journey again. Most itt elindultunk, és megint keresztül. It's quite a long time. Again, like I say, like more than 10 days to hike up to the river. Elég hosszú idő, több mint 10 napot felvenni. Okay. Another one of the houses we stayed in. Egy másik ház, ahol laktunk. Okay. Here's some little children we met on the way. Nekik kisgyerekek, akikkel találkoztunk itt közben. They're always very curious to see us, you know, what we were doing, and why we were dressed like we were, and our cameras, and they wanted to touch everything. Nagyon kíváncsiak voltak, hogy mit csinálni, miért vagyunk így öltözve, milyen a fényképek, és mindent meg akartak fogni. Okay. Okay. Getting tired walking. Egyre fáradtabban sétálunk. You can see there's no vegetation that high. It's too high for anything to grow. Láthatjátok, hogy ez már nagyon magas, amikor nincs semmi növényzet túl magasra. Okay. Now as we got higher and the rivers became more prominent, we had to cross these little, you know, like rope bridges. Ahogy egyre magasabbra mentünk, és a folyók ilyen nagyobb lettek, kötélhívakon kellett átmennünk. That was one of the most difficult things of the journey. Ez az egyik legnehezebb dolog az úton. Okay. Here you can see, walking across. Now these bridges are very high, and sometimes the wind comes through those valleys, and that bridge is going left to right. Sometimes we were crawling on our hands and knees across these bridges. Ezek nagyon magasan vannak ezek a hídak, és néha amikor fúj a szél az völgyben, akkor így nagyon-nagyon hintálódik a híd, és olyan 4-2 láb másztunk a hídat. You see, this bridge had some wire mesh on the side, but sometimes it wasn't like that. You just had to crawl across the bridge in the wind. Ennek az oldalán van ilyen drótból ilyen védő rács, de néha nem is volt ilyen rács, csak így át kellett mászni a hídon. Okay. Rod. Everybody stand on your head. Mindenki álljon fejre. You can sit upside down. Akkor jól látjuk majd. Okay. This is about the only animals you see up there, these billy goats. Ezeket a fajta kecskéket lehetett látni, ezek az egyetlen állat, ami ott él fönt. I'll show you what they eat. Megmutatom majd, hogy mit esznek. Next slide. A következő oldalon. Oh, this is one little fellow. Ez egy ilyen kecske. He posed for this shot.
most beállt a képhez. He was attached to his little beard there. He liked his beard. Nagyon szerette ezt a szakállat. Okay. Here's what they eat. Ezt teszik. These are like thorny bushes, and they eat this, and the blood comes, and their little beards get all red from the blood. Ezeket a kis tüskés bokroskákat eszik, és ahogy eszik és vérezik ezt a szájuk, és akkor a szakálluk piros lesz a vértől. Okay. So this is one of the ancient villages that we came way high up in the Himalayas. You can see this village, they said, was over 3,000 years old, which is, everything was stone in the village. Nem megy magasan, vannak ilyen ősi falvak, erről a falra azt mondják, hogy 3000 éves, és minden kőből volt. Very ancient. Nagyon ősi. Okay. Here we are going into the village. When you go into these villages, you turn these little things like this, and it makes a sound which scares away the evil spirits. Itt megyünk az egyik faluba, és amikor az ember megy a faluba, akkor ezeket a fadalókat így meg kell forgatni, és olyan hangot ad ki ez, ami elriasztja a szellemeket. Okay. Oh, this is one of those bridges, you see? Ez nagyon ilyen híd. Hare Krishna. Who wants to go on that bridge? Raise your hand. Ki szeretne rámenni a hídra. Okay. If you want to go to the Kaligandaki, you have to cross that bridge. Ha akartok menni a Kaligandakihoz, akkor át kell mennetek ezen On your hands and knees. a négy kézzel. Okay. This is the main street of the village. Ez a falu főutcája. A lot of traffic and red lights. Most forgalom van, piros lámpák. A lot of people. Sok ember. Okay. This is the second biggest street. Ez a második legnagyobb utca. In rush hour. Főidőben, főforgalmi időben. Okay. These are some of the graves which they keep outside the city. Ez a sírok, amiket így a városon kívül vannak. Okay. Okay. I think this is upside down. És helyen lefelé van. Okay. This city was actually a fort before it was built by the Buddhist monks to keep out invaders. So this is actually how thick the walls are. From this opening of the gate to the end down there, the whole city was surrounded by a wall that thick. It's maybe what, 20 meters thick, the wall. It's incredible. És ez egy ilyen város, egy ilyen erőd volt, amit a buddhista szerzetesek építettek, hogy a hódítókat távol tartsák, és olyan vastagok a falak, hogy a kapu egyik végétől a másikig tartott, hogy 20 méter vastag. Okay. Makes hungry look like Svargaloka. A Magyarország Svargalokának tűnik ettől a képtől. Okay. All right. Okay. This is the temple. Ez a templom. I'm sure. Okay. Right. Some little children. The children were always very nice and sweet. Ezek kisgyerekek, a gyerekek mindig nagyon kedvesek voltak. Okay. This is just a few shots to show you what the Nepalese people are like in us mountains. Ez néhány fénykép arra, hogy megmutassa, hogy néznek ki a nepáli emberek a hegyekben. Okay. This is a Shiva Bhakta with her snake. Egy Shiva Bhakta a kígyójával. Szakácsot van a lábban.
Diavetítés ki. Okay. So here's one yogi I met. I was really impressed by this yogi. I said, wow, I've met a real live yogi in the Himalayas. Egy hatásra voltam, gondoltam, hogy most találkoztam egy igazi élő jogival a Himalájákban. So I thought, well, I'll take a picture and show the devotees back in the West what's a real yogi. Csak gondoltam, hogy őszintén megmutatom a baktáknak, hogy nyugodtan, hogy milyen egy igazi jogi. But then all of a sudden I saw he was a bogie. De aztán hirtelen megláttam, hogy bogi. I'll show you why. Igen, megmutatom, hogy miért. Bogie. He's smoking Marlboro cigarettes. This is bogie yogi. Okay. Shri Prabhupada ki! So we're getting higher now. We're crossing up into the, getting close to the Kali Gandaki. Magasabban vagyunk, kezdünk a Kali Gandaki közelébe érni. Okay. Here's some. We've been gone for a long, long time, so we started growing these beards. Most elég régóta vagyunk, úgyhogy ilyen szakálunk szület. This is me in the front there. Én vagyok ott elő. Okay. Now we're getting very high and the air is getting very thin. You can only walk for maybe 100 yards and you have to stop and rest and breathe. Walk another 100 yards, rest, breathe, and go like this. The air is very thin. Itt már olyan nagyon kevés és sűrű, nagyon ritkás a levegő, hiszen amikor 30 méter tud menni, akkor meg kell állni egy kicsit, pihenni, és akkor megint 30 métert. You see it's getting steeper and steeper. Egyre meredekebb és meredekebb. Okay. This is one friend who followed us for a while. Egy barátunk, aki egy darabig velünk jött. Okay. Up. Jai. So this is one of the last villages that you come across in this part of the world. I don't know how people live here. Ez az egyik utolsó falu, amivel találkoztunk el a világnak ezen a részen, nem tudom, hogy It's just like living in hell. nem mint a pokolban élnének. Okay. And then one day, without our noticing it, a big blizzard came. Aztán egyik nap annyi, hogy észrevettük volna, egy ilyen nagy óvihar jött. And we were told it was going to be spring, it was going to be very warm, so we didn't really have the protective clothing, and we were in the middle of nowhere at this point. Azt mondták, hogy tavasz lesz elég meleg, úgyhogy nem nagyon volt jó védőruhánk, és az nagy semmi közepében voltunk éppen. So we just started walking to what we saw on the map was the nearest village. És elkezdtünk menni a felé, amit a térképen a legközelebbi falunak And láttunk. after 5 hours, we made it to that village. És 5 óra múlva elértünk a faluhoz. Okay. We weren't ready for this at all. Egyáltalán nem voltunk erre fölkészülve. Okay. Here you can see we're walking in the snow. Láthatók, amit megyek a hóban. We were expecting, nice spring flowers and warm, wearing t-shirts, walking in the sun, and also we were walking in this 10 below degree weather. Azt láttuk, hogy ilyen világok között fogunk sétálni kellemes melegben, szólóban, és egyébként mínusz 10 fokos időben kellett lenni. Okay. Okay. Hare Krishna. Okay. All right. This is the village we found by Krishna's mercy. Ez a falu, amit Krishna kegyéből találtunk. Okay. Okay. And then here we're trying to find out. There was no people living in this village. It didn't appear. So we're trying to find out a place where we could find some food and some warmth. But it was too far away. So this little shack that I'm next to, we went inside and we stayed 3 days inside that shack. Nem voltak emberek a faluban, csak próbáltuk meg elkeresni, hogy ételt kaphatunk, majd aludtunk is ebben a kis házikban, voltunk 3 napig. It was so cold we just stayed in our sleeping bags for 3 days. 72 hours we didn't get outside the sleeping bag. Olyan hideg volt, hogy 3 napig a hálózsákban maradtunk, 72 órán keresztül nem jöttünk ki a hálózsákból. So somebody can go, oh,
chai, nectar, 3 days in the sleeping bag. Mondhatnám valaki, hogy ez a legnagyobb nektar hálózsákban. It was pretty boring. De igazából elég unalmas. And we didn't have any food. We just had some chocolate bars that some other hikers had given us on the way on the path. So we were afraid to eat those chocolate bars because the GBC says you can't eat chocolate. És nem volt semmi ételünk, csak ilyen csokoládék, amiket ilyen másik ilyen túrázók adtak nekünk, de nem akartuk megadni, mert a GBC azt mondja, hogy csokoládét nem lehet enni. So then on the second day, I have to admit, we ate the chocolate bars. El kell ismernem, hogy a második nap megettük a csokoládékat. Later I told Srila Ramana, she said it was okay. Később elmondtam Srila Ramanásnak, de ő azt mondta, hogy nem baj. Okay. Finally the snow stopped, it melted, and we started on our journey again. Később aztán elállt a hóesés, és elolvadt, és megint elindultunk. Okay. We met some of these real yogis walking there in the Himalayas. Aztán találtunk néhány igazi jogival, találkoztunk néhány igazi jogival, akik mentek a Himalájában. Okay. Here you can see this one. I want everyone to look at his shoes. He's got those shower shoes on, those thongs, rubber thongs. Nézzétek meg a cipőjét, ilyen fürdőcipő van rajta, egy gumipapucs. In the snow. Can you imagine walking around in Budapest like that in those shoes? Hóban, elképzeljétek Budapesten ilyenbe kéne mászkálni. Okay. Now the bridges had snow and ice on them. Most már a hidakon is volt ilyen hó vagy jég. Okay. Now look at this yogi. He's got no shoes on. Ennek a joginak egyáltalán semmi cipője nincs. He followed us for 3 days. No shoes, just bare feet. 3 napig jött velünk, és semmi cipője nem volt, csak meditált. Bhakti yoga ki. Okay. We're getting higher and higher. Egyre magasabbra és magasabbra érünk. Okay. You can see we're getting to the top of the mountain ridge. Most már a hegyeknek a tetejére kezdünk érni. Okay. Okay. Start getting a bit dizzy up here. Kicsit már kezdtük ilyen rosszul lenni. Somehow way at the top we found this little family. They were practicing their hunting skills. Fent a hegyekben találkoztunk egy ilyen családdal, akik a vadászati készségeiket gyakorolták. Bows and arrows. Ilyen éjjel vagy nyílat. Okay. So as we got farther and farther up there, life became more and more miserable. Hogy egyre magasabbra értünk, az élet egyre szenvedésebbre, egyre több szenvedés lett benne. I'm sorry about the shot, but this is the back of my foot. Bocsánat, kérek, ezért a képülni, ez a lábam hátulja. You can see it's just full of blisters from walking. These massive blisters. Teli van ilyen hatalmas hújjalukkal a gyaloglást. And I was completely finished. Teljesen végem I volt. was tired, we were hungry, we had blisters, and I was thinking it's just too much, I'm going to quit and go back. Nagyon túl sok volt, mert éhesek voltunk, fáradtak, ilyen vízhújjagok voltak, és én gondoltam, hogy elég kész visszamegyek. Okay. So I just quit. I said, Alanat, Bhima Prasad, I'm finished, I'm not going any further. Mondtam, Alanat, Bhima Prasad, végem, nem megyek tovább. So they said, wait a minute, Maharaj, look, we found on the map that actually the Kali Gandaki is only 3 miles away. És mondták, hogy Maharaj, most látjuk a térképen, hogy a Kali Gandaki csak 3 mérföldre van. Next shot. Come on, Raj, wake up, it's only 3 miles away, get up, come on. Maharaj, kell, csak 3 mérföldre van. Oh, it's only 3 miles, okay. So here we go. The Kali Gandaki is just, you see that last mountain ridge at the bottom there, that's the bottom of the valley, that's where the Kali Gandaki is. Látjátok azt az utolsó ilyen szakadékot, ahogy megy le a völgybe az út, ott van a Kali Gandaki folyó. So finally, after a couple of weeks of walking and blisters and everything, we finally made it to the Kali Gandaki. Okay. Pár hét gyaloglás, vízfolyagok, minden felejés. Shri Kali Gandaki ki! Shalagam Shila ki! Gopal Bhatta Goswami ki! Chaitanya Mahaprabhu ki!
All right, let's get down that valley and find some shallograms. Most menjünk le a völgybe és keressünk shallagramot. This is the only river in the world you can find the shallogram. Ez egyetlen folyó a világon, ahol shallagramot lehet találni. Okay. So here we are descending into the sacred Kaligandaki Valley. Szóval itt leereszkedünk a Szent Kaligandaki völgybe. Okay. Getting deeper into the valley. Egyre mélyebbre megyünk a völgyben. Okay. Start walking to, the shallograms are actually found a little bit further up. A shallagramokat egy kicsit följebb lehet találni. So we had to walk another day to this desert region. Egy napot kellett még mennünk ebbe ezen a sivatagos területen át. Okay. There's our friend again. Ez a barátunk megint. Okay. Getting closer now. Egyre közelebb vagyunk most már. Alright. And this is the actual spot you find the shallograms. És itt lehet megtalálni a When shallagramokat. we saw this place, it was like Vaikuntha for us because we've been meditating on it for weeks. Amikor megláttuk ezt a helyre, olyan volt, mint Vaikuntha számunkra, mert már Now hittek. down in that valley, there's thousands and millions of shallograms. És ebben a völgyben lett sok ezer és sok millió shallagram. Raha, Nishringa, Kurma, Matsya, not different than the deity of the Lord. Nem különböznek az Úr Murtiától. So our hearts were beating in anticipation to get down there and look for the shallograms. Nagyon dobogott a szívünk a várakozásban, hogy lemenjünk oda és a shallagramokat szeretnénk. Now we're getting close, but actually not all rocks there are shallograms. You have to look for them quite carefully in between the other rocks. The shallograms are black and shiny. Nem mentünk le minden kősalagram, hanem meg kell keresni őket, a salagramok ilyen feketék és fényesek. Okay. So here's Bhima looking for a shallogram. Itt van Bhima, aki salagramot keresik fel. Okay. Here's Alanath looking for a shallogram. Itt Alanath keresi a salagramot. Okay. Here's someone who didn't make it. Itt van valaki, akinek nem sikerült. Okay. Someone else who didn't make it. Egy másik, akinek nem sikerült. Okay. All right. Now we're looking very closely, trying to find where is a shallogram. Nagyon közelről néztük, hogy próbáljuk salagramot. Many rocks, but they're not all shallograms. Nagyon sok kő van, de nem mind salagram. Okay. Looking closer to the ground there. Egyre közelebb nézzük most a földet. Okay. Oh, there, you see a shalagram? Látjátok a salagramot? That's a deity incarnation of the Lord. Ez az Úrnak egy Murti inkarnációja. That was what Lord Chaitanya sent Gopal Bhatta Goswami to find in the Himalayan mountains. Ez volt, amikor az Úr Chaitanya elküldte Gopal. Ő volt az, akit az Úr Chaitanya elküldött, hogy Gopal Bhatta megkeressen. Let's get a little closer. Kicsit közelebb megyünk. Okay. Here we go. Shri Vraha Shalagram Ki. You can see his little nose coming up. Látjátok az orrát, ahogy így. It's a self-manifested form of the Lord. Ez az Úrnak egy önmegnyilvánult formája. Fully conscious. Teljesen tudatos. Supreme personality of Godhead. Az Istenség legfelsőbb In its személyisége. deity form. Murti formájában. Shri Shalagram Shila Ki. Okay. There's another shalagram. Másik salagram. So it's so exciting. You're walking and you just see deities everywhere. Nagyon izgalmas, az ember megy és mindenhol Murtik vannak. And your mind is just racing. You're offering obeisances about 10,000 times a day. Ez elmésztelésen megbolondulsz, külön naponta 10,000 darabán, de hol van tudod? Okay. Another shalagram. Még egy salagram. Okay. People's picking up a big shalagram out of the sand. Mivel egy nagy salagramot kiszed most a homokból. Okay. Got a big one there. Sudarsan shalagram. Sudarsan salagram. Okay. All right. This is a big Varaha shalagram that I found in the riverbed. Ez nagy Varaha salagram, amit a folyóágyban It találtam. was very, very beautiful. It had little tusks like a little boar, little tusk and a little snout like a boar. Olyan volt, mint egy kis ilyen vaddisznó kis ajara volt. But my backpack was full of shalagrams already, you can see, so I didn't take it. De a hátizsákom már tele volt salagramokból, és nem vittem már előtt is. Okay. This is another shalagram that I found. This was in the Shringa shalagram that I found very high up in the riverbed. Ez egy Nishinga salagram, amit nagyon magasan fönt a folyómederben találtam.
And here we're meeting, we're discussing, sometimes we would find shalagrams and we wouldn't be able to understand what particular incarnation they were. Sometimes they were combined incarnations, Varaha, Nrsimha, or something, so we would study the markings and try to figure out who the shalagram was. Megbeszélést tartunk, mert néha találtunk salagramokat, és nem tudjuk, hogy ki ő, és akkor így, mert voltak néha ilyen kevert inkarnációk, hogy Varaha, Nrsimha, és akkor így próbáltuk itt a jelek alapján megállapítani, hogy ki ő. So this is one little village we stayed in there. Ez egy kis falu, ahol laktunk. Okay. Sometimes the people, they would bring us shalagrams, but up there the Buddhists have a very demoniac habit because sometimes shalagrams have gold in them, so they would break the shalagrams to get the gold. Az emberek itt hoztak salagramokat, de a buddhistáknak van egy nagyon démonikus szokásukban, salagramokban néha van arany, hogy eltörik, széttörik a salagramokat, hogy kiszedjék az aranyat. Okay. Here's a big shalagram. Itt egy más salagram. We call them samosa shalagram. Samosa shalagram. Some more shalagrams. Okay. The children would bring us broken ones, you can see. The shalagram is so holy that you can even worship the broken shalagram. De a salagramok olyan szentek, hogy még a törött salagramokat is lehet imádni. Okay. Right. People would bring whole trays of them out. Az emberek egész tárta salagramokat hoztak ki. Here's some beautiful ones. Ilyen gyönyörű. This is our daily collection of shalagrams, you can see. Napi salagram gyűjteményünk. Different ones. You can see up on the left corner there, that you can see that one that's spiraled. That's actually a Surya Narayan shalagram. Ott a bal sarokban lehet látni azt a spirálos formáját, hogy egy Surya Narayan salagram. So many different incarnations. Nagyon sok különböző inkarnáció. Okay. Another day's collection of shalagrams. Másik napi gyűjtemény. Try to understand, these are all sacred. These are all sacred. They're all non-different than Vishnu. Próbálok megérteni, hogy ezek minden szentek, nem különbözőnek Krishnától. Okay. So finally we got to the end, because just after that gate is Tibet, and you're not allowed Tibet because it's communist. És eljutottunk itt a végére, mert ezután már a Tibet kezdődik, és Tibetben nem lehet bemenni egy kommunista ország. So that sign says restricted area. Jel azt mondja, hogy ilyen elzárt terület. So we couldn't go any further than this here. Innél tovább nem mehetünk. We were happy because we'd achieved our goal. We had nice shalagrams in our backpacks, and we came back and gave them to different devotees like Bhagavad Prabhu. De nagyon örültünk, mert a hátizsákunkban voltak mindenféle különböző salagramok, és ugye aztán visszamentünk, és adtuk különböző baktáknak. I kept about 8 shalagrams I have on my altar upstairs in my room. És én kb. 8 salagramot megtartottam, ott fenn a szobában, ott vannak az altáromon. So those of you who come in, you can see them. Akik bejönnek, azok megnézhetik. Okay? The end. Shri Shalagram Shila Ki. Anniversary celebration of the installation of Dhanitaya Vijay Guranga Ki. Shri Prabhupada Ki. Sri Sri Bhagavat Prasadam Ki. Or Premanandi. Thank you very much. Hare Krishna.
Krishna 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 Hare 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 Rama Rama
Hare
Krishna